Bonjour à tous. Cette semaine, nous apprenons le complément d'objet direct. Aujourd'hui, nous allons nous occuper du complément d'objet direct du verbe mettre au passé composé. Ezen a héten a tárgyi névmást tanuljuk. Ma a metr, tesz, rak, helyez ige esetében kifejezett tárggyal fogunk foglalkozni múlt időben. Pour commencer, nous allons voir une femme et un homme à la maison. Ils parlent de leur bagage. Adrien, où est-ce que tu mets ton passeport? Je le mets dans mon sac. Et ta serviette? Où est-ce que tu la mets? Je la mets dans ma valise. Est-ce que tu mets tes lunettes de soleil? Non, je ne les mets pas. Il n'y a pas de soleil. Où est-ce que tes parents mettent leurs bagages pendant leurs vacances? Ils les mettent à la consigne. Az előbbi szituációban egy házaspárt láthattak, akik az utazás előtt megbeszélték, hogy mit hova tesznek. A férfi most látható kérdésében egy egyes számú hímnemű főnév az útlevél látható. Ezúttal nem a már jól ismert határozott névelő szerepel a főnév előtt, hanem birtokos jelző. Hova teszed az útleveled? Où est-ce que tu mets ton passeport? A nő az előbbi kérdésre felelve egyes számú hímnemű határozott névelővel helyettesíti a mondat tárgyát kifejező főnevet. Beteszem a táskámba. Je le mets dans mon sac. Pour continuer, nous allons voir la situation précédente au passé composé. Adrien, où est-ce que tu as mis ton passeport? Je l'ai mis dans mon sac. Et ta serviette? Où est-ce que tu l'as mise? Je l'ai mise dans ma valise. Est-ce que tu as mis tes lunettes de soleil? Non, je ne les ai pas mises. Il n'y a pas de soleil. Où est-ce que tes parents ont mis leurs bagages pendant leurs vacances? Ils les ont mis à la consigne. Az előbbi szituációban egy házaspárt láthattak, akik az utazás előtt megbeszélték, hogy mit hova tettek. A férfi most látható kérdésében egy többes számú nőnemű főnév, a napszemüveg szerepel. Határozott névelő helyett birtokos jelző került a főnév elé. A metr, tesz, rak, helyez ige azt is jelentheti, hogy felvenni valamilyen ruhát vagy kiegészítőt, akárcsak a most látható kérdésben. Felvetted a napszemüveged? Est-ce que tu as mis tes lunettes de soleil? A nő az előbbi kérdésre felelve többes számú határozott névelővel helyettesíti a mondat tárgyát kifejező főnevet, a főige melléknévi igenévi alakját pedig egyeztetni kell a többes számú nőnemű főnévvel, ezért került be az ige végére az E és az S betű. Figyeljék meg továbbá a tagadás miatt használt nő és pásszavak helyét a válaszban. Még jelen időben a pásszó a főige után van, múlt időben elé kerül. Nem vettem fel. Non, je ne les ai pas mises. Folytatásként az első szituációból kiragadott példamondatok és egy táblázat segítségével foglaljuk össze a tárgyi névmás használatát jelen időben. Ismételjék el a mondatokat Richard után. Répétez après moi. Où est-ce que tu mets ton passeport? Je le mets dans mon sac. Et ta serviette, où est-ce que tu la mets? Oui, je la mets. Où est-ce que tes parents mettent leurs bagages? Ils les mettent à la consigne. Est-ce que tu mets tes lunettes de soleil? Non, je ne les mets pas. Folytatásként a második szituációból kiragadott példamondatok és egy táblázat segítségével foglaljuk össze a tárgyi névmás használatát múlt időben. Figyeljék meg, hogy ebben az esetben, mivel a tárgyként használt határozott névelő bekerül az ige elé, a főige melléknévi igenévi alakját számban és nemben a tárgyhoz kell igazítani. A metr, tesz, rak ige esetében a hímnem és a nőnem közötti különbség már a kiejtésben is hallható. Ismételjék el a mondatokat Richard után. Répétez après moi. Où est-ce que tu as mis ton passeport? Je l'ai mis dans mon sac. Et ta serviette, où est-ce que tu l'as mise? Je l'ai mise dans ma valise. Où est-ce que tes parents ont mis leurs bagages? Ils les ont mis à la consigne. Est-ce que tu as mis tes lunettes de soleil? Non, je ne les ai pas mises. Au cours de la leçon suivante, nous allons apprendre le complément d'objet direct dans le cas des verbes en IR. A következő órán szintén a tárgyi névmással fogunk foglalkozni, ezúttal az IR végű igék kapcsán. Merci beaucoup pour votre attention, à bientôt, et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.m5tv.hu.